Volt veled valaha olyan, hogy megálltál egy pillanatra, és belegondoltál abba, hogy a több millió ember közül miért pont ezzel a személlyel találkoztál? A számtalan lélek közül miért pont ez a lélek keresztezte az utadat? Miért van az, hogy valaki, aki felé az lenne az elvárásod, hogy szeressen téged, mégis fájdalmat, érzelmi ürességet, zavarodottságot okoz? Ez a sors vagy csak a véletlen? Ez karma vagy véletlen egybeesés? Egy súlyos tévedés vagy egy lecke, ami nagyon régen lett megírva, még mielőtt ez az életed elkezdődött? Miért van az, hogy bizonyos emberek belépnek az életünkbe, és feltöltenek bennünket, megérintik a lelkünket, míg mások lényünk legmélyéig elszívják az energiánkat? És a legfontosabb kérdés, mi lehet az isteni terv, a cél amögött, hogy olyas valaki keresztezi az utunkat, aki olyan keveset adott, mégis olyan sokat elvett belőlünk. Paramahansa Yogananda, az önmegvalósítás útjának egyik legnagyobb mestere, azt tanította, hogy egyetlen kapcsolat sem véletlen az életünkben. Azt tanította, hogy minden egyes lelket, akivel találkozol életed során, a karma magnetikus törvénye vonzotta hozzád. Ez a láthatatlan törvény nem azt hozza, amit az ego szeretne, vagy amire az ego vágyik, hanem amire a léleknek szüksége van a saját fejlődése szempontjából. Pont azokat a tapasztalásokat fogja behozni az életedbe, amik a spirituális növekedésed szempontjából kívánatosak. Ebből a magasabb nézőpontból, ha mondjuk egy narcisztikus személy belép az életedbe, legyen a szülőd, vagy párkapcsolatod, vagy testvér, vagy akár a gyermeked, ez nem csak egy random baleset. Nem egy kozmikus tévedés áldozata vagy. Ők olyan lelkek, akikkel már találkoztál, lehet, hogy többször is, életekkel ezelőtt. Azért térnek vissza, mert valami befejezetlen maradt. Valami leckét még meg kell tanulni. Egy karmikus egyensúlyt még helyre kell állítani. Természetesen fájdalmas kérdések fogalmazódnak meg bennünk. Miért olyan kegyetlen hozzám ez az ember? Mit tettem, amivel kiérdemlem ezt a fajta bánásmódot? Hogy tud valaki tudatosan ilyen érzelmi hidegséggel viselkedni, így manipulálni? Paramahansa Yogananda azt tanítja, hogy a karmikus kapcsolatok sokkal mélyebbek, mint egy élettartam. A tanítása szerint te már találkoztál ezekkel a lelkekkel előzőleg, de más körülmények között és más szerepekben. Lehet, hogy egy másik életedben a szülőd volt, vagy a gyermeked, egy közeli barát, egy rivális, vagy akár valaki, akit egyszer bántottál, anélkül, hogy észrevetted volna, hogy tudatosítottad volna. A szerepek életről életre változnak, de az energetikai kapcsolat, az energetikai szál megmarad. A karma törvénye szerint a lelkek újra és újra egymás útjába kerülnek, amíg a köztük rejlő tanítás be nem teljesedik. Amíg a karmikus adósság meg nem oldódik, amíg mindkét lélek meg nem fejlődi a régi mintát. Nagyon fontos megérteni, hogy az ő viselkedésük nem a te hibád. A kegyetlenségük, a manipulációjuk, az érzelmi elhanyagolásuk az ő karmájuk. A cselekedeteik megteremtik a karmikus adottságukat, és a saját útjukon szembe kell nézniük ezek a következményeivel. A te felelősséged nem az, hogy megmentsd őket, vagy kijavítsd őket. A te felelősséged a te saját gyógyulásod, a te saját felébredésed, a te saját felszabadulásod. És jön a kérdés, hogy tudod elviselni a szenvedést? Hogy éled túl a kegyetlenkedést, az érzelmi ürességet, az önérzet lassú erózióját? Yogananda olyan igazságot tanít, amit nehéz elfogadni,
pedig mélyen felszabadító. Az a személy, aki legjobban teszteli a szívedet, leggyakrabban az a személy, akit a lelked választott erre az életére, mint legnagyobb tanítóját. A narcisztikus nem azért lépett be az életedbe, hogy összetörjön téged, hanem azért, hogy tükröt tartson neked. Azért jönnek, hogy felfedjék a még begyógyulatlan sebeidet. Hogy emlékeztessenek a helyekre, ahol feláldoztad magad, csak hogy szeressenek. A pillanatokra emlékeztetnek, ahogy csendben maradtál, hogy megtartsd a békét. A pillanatokra, amikor tűrted a tiszteletlenséget, mert kételkedtél a saját értékedben. A szokás, hogy a visszaigazolást kívül keressük, ahelyett, hogy a szeretet isteni forrását saját magunkban keresnénk, tévutakra visz. Ez a lélek lehet, hogy életeken keresztül megy veled különböző testekben, különböző nemekben, különböző kapcsolatokban, de mindig ugyanazzal a mögöttes mintával. Visszafolytott szeretetben és kétségbe esetten keresett szeretetben. Minden élet ugyanazt a témát hozza egészen addig, amíg a tudatosság meg nem töri a karmikus kört. A karmikus kapcsolatok addig ismétlődnek, amíg a bennük rejlő felismerés maradéktalanul tudatossá nem válik. Ez azt jelenti, hogy a narcisztikus gonosz? Ez azt jelenti, hogy ő az ellenséged? A buddhista tanítások egy mélyebb értelmezést, mélyebb perspektívát ajánlanak. Azt mondják, hogy a narcisztikus is szenved. Az én képéhez való ragaszkodás káprázatába esve nem látja saját valódi természetét. Képtelenek látni másban a lelket, mert saját magukban sem látják. Nem gonoszok, hanem alszanak, a tudatlanság káprázatában. És nem tudsz felébreszteni valakit, aki úgy tesz, mintha aludna. Az ilyen nehéz személyek a tudatosság egy alsóbb fokán működnek. Az ego dominálja a működésüket, elszakadva a szeretettől, elszakadva az isteni tudatuktól. Magasabb szintről ezekre a lelkekre együttérzéssel tekintenek, mert a saját sebeik börtönében vannak, és romboló mintákat ismételnek életről életre, nehéz karmát halmoznak fel, amivel egyszer majd szembe kell nézniük. Ha ezt igazán megérted, valami megváltozik benned. Nem fogod többé személyes támadásnak venni a viselkedésüket. És ekkor jön a legnagyobb kihívás Jogananda tanításában. Mielőtt megszületünk, a lelkek összegyűlnek, és kiválasztják azokat a leckéket, amiket az adott leszületésben meg kell fejlődniük. Lélekként, szellemként átnézzük a mintákat, amiket életre ismételünk. Majd olyan tapasztalásokat választunk, amik végre rákényszerítenek bennünket, hogy megfejlődjük őket. Vannak lelkek, akik önkéntesen vállalják, hogy fájdalmas szerepeket játszanak el. Beleegyeznek, hogy kihívások elé állítanak téged, hogy tesztelnek, és a töréspontotig taszítanak. Mert tudják, hogy a töréspont egyben a kapu az átalakuláshoz, a transformációhoz, a fejlődéshez. Ez mentség arra, amit veled tettek? Egyáltalán nem. A földi síkon a cselekedeteknek következménye van. A bántalmazó viselkedés további karmikus súlyokat hoz létre. Mikor ezek a bántalmazó lelkek elhagyják a fizikai testet, ők is egy felülvizsgálaton mennek keresztül, és megtapasztalják a teljes érzelmi hatást, a fájdalmat, amit másoknak okoztak. A karma, a teremtés nagyon precíz, soha semmi nem tűnik el belőle. Szóval, ha megkérdezed magadtól, miért találkoztál ezzel a bántalmazó személlyel, akkor a válasz a magasabb nézőpontból ez.
Azért találkoztál vele, mert a lelked már készen volt egy haladóbb leckére. Mert már elég erős voltál hozzá, hogy túléld. És mert ezen a tapasztaláson keresztül akartál emlékezni az értékedre, visszaszerezni az erődet, és hogy megtanuld, hogy a határok meghúzása az önbecsülés szent cselekedetei. Arra voltál hivatott, hogy eltávolodj azoktól, akik nem tudnak szeretni, és visszatérj magadban az isteni jelenlétbe. Lehet azt hiszed, hogy gyönge voltál, de az igazság az, hogy minden nap, amit túléltél abban a kapcsolatban, egy győzelem volt. Minden könycsepp régi karmát mosott el, a kitartás minden pillanata mélyebb tudatottságra kényszerített. És honnan tudod, hogy a karmikus lecke mikor lesz teljes? Nem akkor, amikor a bántalmazók bocsánatot kérnek. Nem akkor, amikor megváltoznak. A karmikus kör akkor záródik be, amikor az érzelmi töltés feloldódik. Amikor úgy tudsz rá gondolni, hogy már nem érzel semmit. Nincs vágyakozás, nincs félelem, nincs harag. Csak csendes, békés semlegesség. Ez az a pillanat, amikor az energetikai kötelék felold, és a lelked végre szabadon emelkedhet. És miért osztanak le a lelkek ilyen negatív szerepeket? Mert azon a fizikai test nélküli szinten tudják, hogy ez az egész csak játék. Nincs jó és rossz. Csak az élet él és tapasztalja önmagát mindenben. Nincs halál, csak folyamatos átalakul. Az energia nem vészel, csak átalakul.